Complicado fazer. Ezek belül megszöszködök, tudod? Mit állnak a ténye? Levágják ottan? Ne vágják, nem kell megfejni a fejet, miből is beszél. Nem vágják őket? Azokat ne a ratásban ott be, ahol szó. Hello! Ne féljetek tőlem! Ne féljetek! Ezeket nézni. Milyen rakásban Gyere ide hozzám, no ne féljetek! Ó, félnek! Mi félek tőlek? Gyere, lássuk ezt! Gyere, engedj nyugosan! Ezek félősek te? nem látod gyerekeket, Yeah! Ez régen mi volt? Akarok megsimogatni egyet. Hát az egész fél, én is meg akarom, de félnek szerint. gyere simogatni, ma itt nem simogass senki őket. Itt meggyere. Nem mindenki jó ember. Gyere, ne félj! Oh, mi a félni? Gyere, Sinyfe! Állj meg tocsok! Gyere! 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 Nem, nem tikos a halma. Próbálj. Ne, ezeket vedd le, ne. Lisztet! Lisztet! Gyertek, egyetek a Le kezembe! innen vedd le, ne mostok, ne. Én látod, hogy milyen szépek ott állnak. Itt vedd. Innen ne vedd le, úgy szemben, innen lent. Azok nem hölcsögök. Menjek még itt végig. Gyere, Erik, film! Gyertek be, éljük. Gyere be is. Hol? Meg az. Ezek nagy gyullak. Miért? Tehén mosok. Nagy gyullak. Köszönjük. Gyertek ide, Am. Gyertek. Gyertek ide. Tényleg, nem is benne szakad. Van tehénymosó is, nézd! Oh, félnek te! Bocsi. Gyere itt, mert ezek nem félnek. Ezek nem félnek, és ugye kicsit könnyű. Ezt tűz meg. Mi? Milyen fej vagyunk? Mi van előtte? Papa, annak színvalódóra. Az megy oda, hogy szopja a másik helyet. Azért van téve az orába, mert akkor mikor oda nyúl a cicikájához, akkor nem enged. Mi az a gépezet? Az vakarja meg a hátát, nem? Az forró? Akkor forog, mikor bemegy arra. Túláj, Az mint az Ocean Tech. Az Ocean. Tech. Ugyanaz az Miért az milyen szép az a fejekor? Hűvó. Megmutatom. Nincs csak olyan. Ígyike.
Megszokta Rubit a farkába. Aj, megbate. Annak mi van az izébe? Mi van te vajon annak a szarvába? Tata, mi van annak a szarvába? Igen, itt át a végsétány. Elégették? Biztos lesz ott valami. Rendesen nem. Látod, nekik azért nincs nagy szaruk, meg mikor nő a szarvuk, kiégetik, hogy ne tudják egymást meggyőzni. Másképp lenne szarvuk. Vakarjuk meg. Gyere, vakarjuk meg a hátadat, légy szíves. Adnád, hogy vakarjuk meg a... Még ezt sem engedi. Gyere, mi ez a szép fehér? Gyere. Gyere. Ne, látod, mennyi galamb van, ne? Itt aztán lehet parítjázni. Gyere. De ezek nincsenek szokva, mert Isten nem dédelgeti őket. Báté, jó? Ne. Nincsenek szokva dédelgetni. Gyere. Ez a kicsi gyönyörűség. Simogassunk meg. Megsimogattam! Ott ki tudnak jönni?